mindent másképp tetszik kívánni, tessék akkor személyesen csinálni, tessék akkor személyesen csinálni. Ne féljem a ruhákat erősen, mert kopnak, nyitva ne hagyjam a konyhát, a vicék lopnak, hogy az ilyen asszonyok már miket nem izének, lopni ott, ahol én vagyok, nem jut a vicének. Ne féljen, mivel nincsen másik, ne táncolnak a parketten, mert attól elvásik. Még mióta a világán ilyet nem is láttak, azt mondja, hogy ne szuszogjak, mert migréniát kap. De mondok, hogyha mindent másképp tetszik kívánni, tessék akkor személyesen csinálni, tessék akkor személyesen csinálni. Fűtyüt hozzám múltkor egy szép szekerésző hadnagy, a fülébe belesúgta, Ármikám, magad vagy. Tehát ittok majd, hogy egymás ölébe nem üttek, vagy hogy ide, mert hogy aztán engemet kiküldtek. Istenítse, ahogy én most nem látom a hátam, este 8-ig én is őket éppen úgy nem láttam. Akkor elment a főhadnagy, csókra állt a szája, aznap nem volt Hermikának semmi gréniája. De mondom, hely nagyságám, így van ez már